אנחנו לומדים בתוך תלמוד עשר הספירות בכרך ו'. A tíz szféra tanulmányából tanulunk, 6. kötet, 16. rész, mondják a Héber oldalszámot. Tehát a három világa, Beria, Jecira, Asszia világa, erről tanulunk, kérdéseket lehet föltenni a szokásos módon, és azok is lesznek sugározva a lecke során, még egyszer ismétlik, hogy honnan olvasnak, Ari szavaival kezdjük. Azonban mi maradt belefoglalva Ádámba, amely még nem zuhant le a klipákba, ezt nevezzük Halat of Olamnak, azaz a világ kenyerének, azaz a hala, az ez a legkifinomultabb része a tésztának. Tehát amikor felemeljük ezt, akkor felemeljük Ádámot, tehát mivel a kifinomult a klipák nem tudják meguralkodni rajta, úgy, ahogy ezt más részein teszik, és nyilvánvalóan a bűn miatt egy csomó része lezuhant, azonban a lényeg az, hogy, hogy kifinomultan találja meg önmagában azt, amely a bűn miatt nem zuhat le, és akkor meg azt, hogy ami a versben írva, hogy megetenek az ember lelkét. Pontosan itt azt kell megértenünk, hogy mi van itt elmagyarázva Ádám lelkéről, mert ahogy mond, hogy ami a nefesnek a része maradt Ádámból fölül a tabor fölött. Még egyszer hozzák ugyanezt. Azonban mi maradt Ádámban, amely nem zolt a klipákba? Ezt nevezzük, hogy Halatonnak, Seolámnak, azaz a világ kenyerének, a hala, a kenyér, az a legjobb részéből készül a tésztának, hogy írva van, amikor felemelik az ő kenyerét, ezért ki van választva az a része, amelyet a klipák nem tudtak megragadni. Azonban, mivel a bűn megtörtént, ők egy része lezuhant a bűn miatt a klipákba, ezért a legfinomabb rész az ki lett véve belőle, és a legrosszabb az a bűn miatt lemaradt, és ezért van egy támogatás, ahogy a vers mondja, tehát mi megtaláltuk az ember lelkét, és amit itt ez elmagyaráz, hogy az embernek a lelke az arra irányul, hogy ami maradt Ádámból, az a nefesnek az állapota, amely a legalacsonyabb része az összes léleknek. Tehát ez nem teljesen világos, mondja, mi maradt. Tehát mi maradt, és hova ment a legrosszabb része? Tehát egyfelől maradt a nefes, de nefes állapota, másfelől. A halató, az a kenyér, a halak kenyér, az a legrobb része a tésztának, ugye, amiből a legfőbb kenyér készül, és minden más, az belezuhant a klipákba. Következő rész. Folytasd. 122-es pont. Azonban itt két feltételezés válik igazzá. Az egyik, hogy szükséges a klipáknak uralkodni a legrosszabb részen, és nem a legjobb részen, és Isten mentsen, hogy ezek a legjobb részén is uralkodjanak Ádámnak, mert nekik a legrosszabban kell uralkodni, azaz semmilyen nefes nem kell, hogy maradjon Ádám Harisonban, ami uralkodott a klipa, ezért a legjobb Ádámban megjelenik, a fizikai Ádámban. Azonban a legrosszabb az ki lesz belőle véve a bűn miatt, azaz szükségszerű, mivel még a legjobb is, amely benne marad, az a bűne által körül van árasztva, és amikor egy nagy fény érkezik, akkor a legrosszabbnak az értéke lemarad, és egyre az ember lelke marad fenn, tehát nem a ruak, ne sama, és így tovább, csak a nefes szintje. Még egyszer mondja, tehát valóban ismert, hogy ez a két feltételezés valós, azaz szükséges, hogy a klipák valóban a legrosszabb részt uralják, és nem a legjobbat, és hogyha Isten mentsen, ők uralnák a legjobbat is, magától értő módon a legrosszabbat is uralnák, de akkor nem lenne nefes, amely Ádám Harisonban maradt volna, tehát lélek, ezért természetesen a legjobb az kívül maradt, és Ádámmal megjelent, a klipákon kívül, és nyilván a bűn által az összes dolog, ami meg lett ragadva, szükségszerű volt, mivel a legjobb is, ami benne maradt Ádámban,
ezen keresztül is körülölik a klipák, egy hatalmas fénynek kell érkeznie, ez valóban a legrosszabb része, amely lezuhan, és ezért az ember lelkét lehet megmenteni, de nem a ruhák és a nesemá szintjén. Azaz mondja rab, ami maradt az emberben, az a nefes. De legalább valami maradt, ami a bűn nem érint, által nem érintett ebben a struktúrában. Tehát ezt kell használni Adam Harishonnak. Tehát valami maradt ebből a struktúrából, ebből a részből, és nekünk meg kell értenünk, hogy lehetetlen a mi számunkra ezt mindig az egy tizedét az előző struktúrából korrigálni. Tehát sokkal inkább együtt a Ádámnak a rendszerében láthatjuk, hogy bárhol is vizsgáljuk ezt meg, ami maradt, az a nefes, amely kívül maradt a törése. Ebből az összes többi része az kizuhant, tehát a többi távozott a törött edényekkel együtt, de ez a nefes megmaradt, 123-as pont. És mi maradt benne a ktarim állapota az összes lélekben, és a dolognak a lényege, ahogy azt elmagyaráztuk, hogy Ádám, miután elkövette a bűn, nem volt érdemes arra, hogy az Amaveim a Debriától megkapja lelket, csak a zond és az az alatti részről. Emlékeztek, mondja, van a zond el bria, Amaveim a de Jecira, és a zond el Jecira. Ugye ez a része. És ezért 10 parcuf jelenik meg, a zond de bria, az Abeveima és a Zonda Jecira, és az Abeveima és a Zonda Asia. És minden egyes parcuf 10 szfírát tartalmaz, és minden szfíra bele van foglaltatva 10-be, és akkor kiderül, hogy minden parcuf 100 szfírát tartalmaz, és a 10 az a ktarim mindegyikben, a tizedik, amely a keter de keter, amely a keter, a hokmának a keter, a binának a keter, és így tovább. És ezért minden egyes parcukban 10 darab keter van, és ez 10 parcufot jelentve, az azt jelenti, hogy 100 ktarim van, és ez a jelentése annak, hogy 100 ama maradt Adam Harishonban, amely a tarim minden lélekben, ez a, az acéutól való távolság, ezeket nem uralja a klipa. Tehát Adam Harishonban van 100 tarim, ami benne maradt, ez az acélut emléke. Ugye kívül van a városon, de ez a 100 tarim benne maradt. Tehát ez valamilyen módon a teljes rendszernek az emléke, ami el lett olyan törve. Tehát ez nem egy olyan rész, amit úgy el tudnánk képzelni, hanem sokkal inkább, mondja Rab, a rendszer kapcsolat, a rendszerrel való belső kapcsolat hiánya marad itt meg. Ez feltárult, tehát ez a hiány a ktarimokban meg, a hiány az, amelyik mégis csak oda köti, ez megmaradt. És ez egy életérzést ad, hogy az a rendszer életre keljen. Belső fény, 123-as, második oszlop, a tarimja minden egyes nesamának, miután ezt nem uralja a klipa, ahogy azt már elmondtuk, minden, ami az első megfogantatás jelenik meg, azt a klipa nem tudja uralni, és ez a teljes különbség a korrekció világa és a törött edények között, mivel az Olam HaNikudim az nem korrigálódott a vonalak által, ezért ők eltörtek Panimba és Ahorba is, azonban az Olam Tikkun, a korrekció világa, az a Zatnak a vonal által van korrigálva, a felsőnek az anyaméhében, ezért a Panim edények, az adokoz edények a Zerampin Dacilutban nem törtek el, amelyek Vak de Nekuda, az a pontnak a vakja, és ehhez hasonlóan az összes edénye a Bria Parcifejban, amelyek adakozak, megmaradtak, és ezek Adam Harishon lelkéhez kapcsolódnak, ezek pedig a Vak de Nekuda állapota, amelyek az Ibur Alef az első megtermékenyítés által korrigáltak, és akkor az összes parcufia Briának az a Habat Hagat edények, a Hazéig, és ez Adam Harishonnak a gyökere, ahol a Haze maga, ott van Adam Harishonnak a pontja, ezért a Bia parcufnak az értékei, amely a
ezek a Zerampin és Nukva szintjén vannak az acilutban, és ezért hasonlóan a Zerampinhoz, amely visszatér és lekicsinyíti magát a bűn miatt, a Behénak két állapotáig, ezért a Nukva pedig lecsökken a Nekodát, egy pontát zsugorodik, ami azt jelenti, hogy a Haze pontjában, a Hazé pontjában, mondja, tehát nem a Haze maga, hanem a Hazénak a pontja, az a Nekoda de Haze, az a Haze pontjában, amely képes a Habat Hagat de Zerampéhoz kapcsolni, amely úgy tekintető, hogy a keter edények és a Malkuton ragyogó fények, ezért a felső kilenc az hozzátapod a biavilágához, és látszólag Adam Harishon az kizárólag a házéban egy pont, amely az ő gyökere, amelyben bele van foglaltatva az összes adakozó edénye a bia összes világának, és a felső kilenc, amely mind a Horáim állapotában van, hátat fordít, ezeket a klipa uralja, mivel ezek össze vannak keveredve az Horáim edényeivel az összes parcukban, mind az acilutban, mind a bia világában, és ahogy írva van, ahogy ezt elmagyarázta, ahogy ezt már elmagyarázta Ari fejét. Én olvassuk el még egyszer, mondja. Kufraf Gimel Limala, Vaharik Limata. Kufraf Gimel olvassuk a 123-as. Tehát 123 Ari szavai. Mi maradt benne Tanim részében az összes léleknek? Ahogy ezt elmagyaráztuk, Ádám, miután elkövette a bűn, nem érdemelte ki az Ábeveim a Debriai szintjén lévő lelket, csak a Zon és azt az alatti szintet, és itt 10 parcot jelenik meg, ez a Zon de Bria de Ábeveima, Zon de Jecéle de Ábeveima, Zon de Asia, tehát az Asziának a Zon része, és így minden parcuf 10 szfírát tartalmaz, és minden szfírában bele van foglaltatva még a 10-be, és kiderül, hogy minden egyes parcuf 100 szfírát tartalmaz, és a 10. rész a Ktarim bennük, amely keter a keterben, keter a hokmában, keter a bínában, is így tovább. Ezért minden egyes parcukban van 10 darab tarim, és a 10 parcuk szor 10 a 100 tarimot eredményez, és ez a jelentése annak, hogy 100 ama maradt Adam Harishonban, ez a tarimja minden léleknek, és emiatt a klipa nem tudja uralkodni felettük, ugye, ezt elmondtuk, belső fény. Ezek a tarimok az összes lélekben az a rész, amit a klipák nem tudnak uralni, és mivel beszéltünk erről, hogy minden, ami az első megtermékenyülésből származik, azokon nem tudnak uralkodni a klipák, és ez a teljes különbség a korrekció világa és a edények törése között, mivel akkor a Nikudin világában nem volt az átvonal által korrigálva semmi, ezért a panim és az ahor edények is eltörtek, azonban a korrekció világában a vonalnak a korrekcióját megteszi az át, mégpedig az anyaméhben lévő korrekció alapján, és ezért a panim de zelempin de acilut edényei nem törtek el, amelyek vak de nekuda, ez egy pont a vakban, és ehhez hasonlóan az összes edénye a Briában ugyanígy fennmaradtak, és ez a Nesemájában is, és ezért a vak állapota egy ponttá válik, amelyet korrigálni lehet az első megtermékenyés által, és az összes párcufi a Briának az a Habat Hagat állapotában van egészen a Hazéig, és Adánosnak a gyökere az egy pont a Hazétól lefele. Ezért a parcufnak az értéke a Bria világában, amely a Naran része Adam Harishonnak, ezek az Zerampin szintjén maradnak, és a Nukva de Acilutban, és ehhez hasonló módon a Zerampin az visszatér, és a bűn miatt kicsinyé válik a Vak behinájában, ezért a Nukva az lecsökken a Hazétól lefele, amely a Habat Hagat de Zerampinon tud csüngeni, amely úgy tekinthető,
hogy a Keter behinája és a Malkut behinája is egyben, és az alsó kilent, az fölemelkedik a biához, és ehhez hasonlóan Adam Harishon az kizárólag a Hazénnál egy pont marad, amely az ő gyökere, amely bele van foglaltatva a Panim edényeibe, az összes párcúj, a bia összes párcúfjába, azonban az alsó, a felső kilent, amelyek mind Ahorám edények, ezek, bocsánat, a batom, az az alsó kilent, ezeket uralja a klipa, és az összes edénye az összes parcufnak, mind az acilutban, mind a bia világában a klipák uralma alá esetnek. Na, mi itt írjön, amit beszél, mondja Rav, hogy a hazéban egy pont van, ami 100 darab tarimot tartalmaz. Ali Szavai, 124-es pont. És itt van egy másik oka annak, hogy Adam Harishon, mivel bűnt követett el, mégis ő volt a legjobb a teremtmények között, mivel ő volt a teremtő közvetlen teremtménye, nem is volt más hasonló teremtmény hozzá, ezért az összes jósága bennmaradt Adam Harishonban, és ő kiért, és ezt nem érdemeltek egyetlen más teremtmény sem még egyszer. És ezért van egy másik oka, mivel mindenek, mivel Adam Harishon még ha bűnt is követett el, mégis ő a legkiemelkedőbb az összes teremtmények között, azért, mert ő a teremtő teremtésének közvetlen eredménye, ez nincs hozzá hasonló teremtmény, és megkérdőjelezhetetlenül az összes lélekben a jóság benne maradt, és azért kiérdemelte, ez kiérdemelte jobban, mint bármely más teremtmény. Azonban, 305-ös pont, azonban, ugyanakkor ezek a lelkek hibások is maradnak, semmilyen ragyogás nem maradt felettük, mint a Malkutnak a lelkek utolsó állapotának a ragyogása a bűn előtti állapotból, és kiderül, hogy azok a tarimok, amelyek megmaradtak bennük, ezeknek egy illumináció jelenik meg, amely kizárólag a Malkutnak a ragyogása, amelyek a bűn előtti állapotból származnak, ezért ezt Ádám lelkének is nevezünk nefesének, mert kiderül, hogy az összes tarim, amivel bennük maradt, még az utolsó keterébe is bele van foglaltatva, ez a keter a Malkut edényén, a Nukvadásziában. Még egyszer, azonban a bűn által ezek a lelkek törötteké váltak, és kizárólag az utolsó Malkutnak a ragyogását kapják meg, amely a törés etapotból jön, és ezek a tarimok, amelyek megmaradnak bennük, ezek a Malkutnak a ragyogás szintjéig jelentnek, amely a bűn előtti állapotban volt, ezért ezeket úgy nevezik, hogy Ádám nefesen, mivel a Malkut nefesnek is neveztetik. És kiderül, hogy ezt egy tarim, amely benne van Ádámban, még hogyha az utolsó keterében is van, az a keter, de a Malkut szférájában, a Nukvadásziában, az a legalsó szint, belső fény, a tarim, amely benne maradt, az egy ragyogás, amely kizárólag a Malkutoknak a ragyogását tegye meg, amely a bűn után is fent tudott maradni. Ezért meg kell, hogy értsük ezt, hogy miért van az, hogy a kelimnek az a keter edények megmaradtak, és ez a legjobb állapot, ami Ádámban megmaradt, és a fénynek a megkezdése felől csak a nefes marad benne, amely a legalacsonyabb rendű, és mégis az oka ennek az, hogy fordított arány van az edények és a fények között, értékarány, mivel az edény az mindig először veszik meg a legfelső edény. Mennyi kérdés bukkan itt föl, amit tudnunk kell, ne? Ahhoz, hogy megértsük, hogy mit magyaráz. Százszor nagyon magyaráztuk ez az inverz értékét a fény és az edény között, és mégis ez egy hatalmas mozgatása van a rendszernek ebben. Tehát mindig ugye az ellentétes a fényjel, először mindig a legerősebb edény, a legtisztább edény jelenik meg, mint ahogy a legkisebb fény lép be először,
a legnagyobb tisztság edénybe, tehát csak a keter edénye maradt Adam Harishonban, a többi lezohant, ezért a keterbe a nefes fénye lépett csak be, amely úgy tekinthető, mint a malkutnak a fénye, és a biapárzőfélben is úgy tekinthető ez, és ez pedig az edények oldaláról azt is jelenti, hogy a Habat Hagat edényei a hazéig, a nefes fogadjába, és a fény oldaláról, ez mind vák, a ruháknak a fénye majd ráöltözik a habatra, a nefesnek a fénye pedig a Hagat edényekre, és ehhez hasonlóan az Erámpin és a Nukva, van is tovább folyik ez, a felsőnek az edényei megmaradnak, amely Habat Hagat, azonban a fény szempontjából ez csak ruach és nefes lehet, és a, még a Nukva de az Erámpinban is így van ez, mert a fény szempontjából kizárólag a Malkutnak a fénye van az egész rendszerben, amely a nefes. Tehát hiába van megtisztított edénye, nem megy bele nagyobb fény. És Rav Morfondir az a tömit olvassunk még. Zárjuk le ezt a fejezetet, és aztán majd visszatérünk ide, mondja Rav. 125b. Tehát itt a törvény az, hogy három állapot van, amely fel van osztva minden lélekben, amely Adam Harishon lelkét képezi, amely a 10 parcufot jelenti a Briától a Nukvedásziáig, és ezek az első állapota a legfelsőnek. Ezt úgy nevezzük, hogy Ziara Déleá, amely Adam Harishonból ki lett vonva, a klipák ezt nem tudták uralni egyáltalán, meg lett védve. Kizárólag ezek a bűn által ugyan távoztak tőle, elérhetetek a számára, és a Harok de Matat érkezéseig nem is kaphatja vissza, ahogy azt elmagyarázták a Zohárban. És ez az az állapota a fénynek, amelyet Yehida Hayának, Nesamának és Ruaknak nevezünk. Ez a Ktari minden egyes szfírában, az 10 szfírát emel, minden egyes parcukban, az előbb említett 10 parcuk pedig így jön létre. Azaz, mi az, ami maradt, a nefes fénye maradt, ugye? Mégpedig a keteredényében az összes többi fény az távozott. Itt ez van leírva kicsit bold. Ugye ez Énok, Hanok, ugye, amely majd a Matattuknak, ez Énoknak van nevezhetve ez a szint. A 126-ot olvas, 126, a második állapot, amely Adam Harishonban maradt, még a bűne után is, és a klipák ezt nem urálták egyáltalán. Ez pedig Halat of the Olamnak, azaz a halál kenyérnek nevezzük a világban. Ez az az állapot, amelyet nefesnek nevezünk a tarimmal, amely minden egyes szfirában megvan, a 10 szfirát emel, és minden egyes parcukban, az előbb említett 10 parcufon belül is, és ez a két állapot, tehát az első és a második, azaz az első 9 és a nefes, ezek nem a bűn előtt, a bűn előtt egyetlen állapot volt, amely a Ktarim volt a tökéletességben, azonban a bűn után ezek fel lett osztva két állapotra. Na nézzük meg tovább, hátam beszél erről. Belső fény. A felemelőség törvény pedig, hogy minden egyes forrás három állapotban jelik meg, amely Ziráilájá, a felső ragyogás, amely eltávozott a bűn miatt, visszatért a saját gyökeréhez. A második állapot az a hazepontja a biapárcufélyban, ahol Adam Harishon lelkének a gyökere megtalálható, amely az ő keterének a gyökere, a nefes fénnyel, mivel ez egy pánim, azaz adokoz edény, és ezért a klipák nem uralják, ezek megmaradtak Ádám számára. A harmadik állapot pedig az ő felső kilence, amelyek az Ahorám állapotában az ő kilenc részét jelentik, és ezek a kígyónak
a lényegét jelentik, mert ezek elkezdenek majd lezolni a klipákba a kígyó által. Ez, amiről tanulunk, hogy a bűn megelezően Adam Harishon lelke bele van foglaltatva a 12 partokba, amely az Abaveima, a Zondabria, az Abaveima és a Zonda Yetzira, az Abaveima és a Zonda Asia. És a tudás felnök evvéséről kapcsolatba került a kígyó, valamely megragadta a felső jeszodot, amelyet Ahoraimnak hátsó résznek nevezünk. Ez azonnal a felső ragyogás az eltávozott, amely a jelentése annak, hogy a felső partú a 12 parcon belül, amelyet Abának nevezünk, amelyben bele van fogadva a Nesemának az összes lelke, Adam Harishonban a nefes kivételével, amely megmarad benne a bűn után is. Tehát az elcsendesített szeretet megváltásra kerül majd, mert az Abának nincsen edénye egyáltalán, ezért ez úgy tekinthető, hogy távozott tökéletesen a saját gyökerébe. Tehát az atya, az nem érhető nyomon, és az ő szikrái lezuhantak a klipákba, az imadebria alá, és az összes edény ennek a Ktarimnak, amelyet a világ kenyerének nevezünk, amely a Hazétól fölött uralja a világaiban a partokokat, ezek megmaradtak annak érdekében, hogy a nefesfény rá tudjon öltözni, amely megmaradt Ádámban, kivéve a Ktarimnak a felső két partofját, amely az Ávaimad a Briá. Amelynek nem marad gyökere benne, sem edény, sem fény formájában, mert ez az értelem felett van. Azonban Mose, Mózes kiérdemelt, hogy ezt meglássa, mert miután az Adam Harishonnak az alsó kilencét kiválogatta, ezáltal kiérdemelte a Ktarim de Abaveima edényeit is, ahogy ezt Tari elmagyarázza, és ez a jelentése annak, hogy Mózes bína állapotban volt. טוב, תקרא עוד קוף חבב וזהו. 126-os pont. A második állapot volt a legrosszabb. Ezek megmaradtak ugyan Adam Harishonban, még a bűn után is. Azonban a klipák nem tudták uralni ezeket az állapokat egyáltalán. Ezt nevezzük Halaton de Shalamnak, azaz a halakenyere a világnak. És ez az állapot a fénynek, amelyet nefesnek nevezünk a Tarimban, azaz minden egyes szírában, amely a 10 szírát emel minden egyes parcukban, az előbb említett 10 parcukban, és az a két állapot, az első és a második, még a bűn előtt, ez egyetlen állapotban voltak, amelyek Tarim a teljességben, és a bűn után pedig ezek fel lettek osztva két állapotra. Azaz van a keter, és a keternek az alsó kilence minden egyes parcukban. Így marad a fény csak a keterben, az alcsóban nem marad, de a felső, amiben fény maradt, azt nem tudják uralni a klipák, mivel a különbség, a Nekudim világához képest az, hogy a Malchutnak a megragadása másképp működik,